Ja, van egy kis időd Istenre, hogyha van, akkor küld ezt a videót annak, akinek nagyon szüksége lenne rá. A mai üzenet nem más, mint Márk 11.24, ami így szól. Ezért mondom nektek, higgyétek, hogy mindazt, amiért imádkoztok, és amit kértek, megkapjátok, és meg is adatik nektek. Hogyha ennyi kis hited is van, Jézus már azt mondja, hogy higgyed el azt, amit kérsz, és ő megadja azt nektek. Ez ugyanaz, mint a manifestáció lényegében. Sokan azt mondják, hogy a Biblia tiltja ezt, de lényegében ez a Biblián keresztül és a Istennel való manifestáció. Hidd el azt, amit kérsz Istentől, és ő meg fogja neked adni. És higgy Istenben, mert ő fogja neked megadni ezeket. És ha meg nem adja meg neked ezeket a dolgokat, az azért van, mert tönkretenne téged.